Fűzöm a cipő, húzom a mezem, még a pályán se Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Tripla P Podcast soron következő adásában. Én László Miklós vagyok, és itt van beszélgetőtársam Szakács Miklós. Sziasztok, szevasz Löszös! Szokásos felhívás abba az applikációban, ahol hallgattok minket, nyomjatok egy lájkot, nyomjatok rá a követésre, és akkor mindig kaptok értesítést, amikor kijön az új epizód. És küldjetek kérdéseket, mert korábban elég sok nagyon jó kérdést és témafelvetést kaptunk, most ez kicsit leült, úgyhogy dobjátok az ötleteket. Így van, és köszönjük szépen, amit már múltkor is elmondtunk, azt most is elmondjuk, mert szerencsére úgy látszik, ahányszor megyünk a hazai meccsekre a Löszössel, mindig valaki odajön hozzánk és gratulál, meg azt mondja, hogy hajrá fiúk, és nyomjátok. Én két embert emelnék ki. Az egyik a Tiszai Laci volt, aki odajött hozzám, gratulált, és aztán hozzátette, hogy jó, azért nem vagytok olyan nagyon jók, nagyon elbízzátok magatokat. Köszi, igyekszünk. A másik pedig, hát ott nem tudom, hogy mondjam a nevet, nem mondom a nevet, ő is azt mondta, hogy nagyon jó a podcast, nagyon jó, a Löszös egy kicsit sokat beszél. Várjál, én pont fordítva kaptam meg, hogy te beszélsz sokat. Lehet, hogy ugyanattól hallottuk, és akkor ez igazából csak egy ilyen összeúrasztási kísérlet. Lehet. Nem én tudom. azt mondtam neki, hogy végig a Miklós beszél az egészben, úgyhogy... Hát ez pontosan így van. Jó van. Oké. Most, amikor felveszünk ezt a podcastet, reggel, süt a nap, mielőtt belecsapunk a meccsbe, két közérdekű információ. Az első az, hogy a csapat egyik legnagyobb szurkolójának, olimpikonunknak, Iván Bencének nagyon boldog születésnapot kívánjak. Isten éltessen sokáig. És ezúton is üzenem neki, hogy készülünk Párizsba. Úgyhogy gratulálunk neki még egyszer ezen keresztül is, hogy kijutott ismét az olimpiára, és remélem minél többünknek sikerül összehozni, és ki tudunk neki menni szurkolni. Pontosan. A másik, Ogival kapcsolatban ugye nagyon sokan kérdezik, hogy mi van vele, illetve a tegnapi meccsen sokan kérdezték, hogy mi a helyzet a Radó Ádámmal. A Radó Ádám csak beteg volt szerencsére, tehát hogy egy kis ilyen gyomor problémás betegség rátört, ezért nem tudott a meccs előtti napon már edzeni, úgyhogy azért reményeink szerint jövő hétre már rendben lesz. Hát most úgyis ilyen vírusos időszak van, úgyhogy jó, hogy csak egy embert kapta el ez a pozitívum a csapatba. Viszont Oginál ott kicsit neccesebb a szituáció, publikus információ már több helyen meg is jelent, tudtommal 4-6-7. Igen, hát az Ogi egyébként a meccs előtt egyik kollégám beszélgetett vele egy kicsit, és ő nagyon pozitívan áll hozzá az egészhez, és nagyon sokat elmond egyébként a hozzáállásáról, meg tényleg az attitűdjéről ennek a srácnak, hogy amióta megsérült, azóta is minden egyes edzésen ott van a csapattal együtt, nem hagyja ki az egyik edzést sem. Már elkezdte a rehabilitációt, tehát már azon dolgozik, hogy minél gyorsabban gyógyuljon a lába. Ő azt mondta, hogy ő nagyon-nagyon szeretné a lehető legrövidebb időre szűkíteni ezt a visszatérést. Úgyhogy ha rajta múlik, akkor szerintem a rájátszásra már biztosan bevethető lesz. Szerintem még előbb is, hogyha rajta múlik. Én is beszéltem vele pár mondatot mérkőzés előtt, mosolygósan, pozitívan állt hozzá. Mondta, hogy visszatérek. Ámen. És akkor mielőtt még belevágunk a dologba, azért egy komolyabb témát is szerintem említsünk meg mindenképpen, ugye tegnap a mérkőzés és egy játszünettel kezdődött. Ugye tegnap hunyt el, ahogyan sajnos ilyenkor ugye mondani szokták, tragikus hirtelenséggel Jakab Ferenc, virológus professzor, de hát nekünk nem a sok titulusa az, ami miatt emlékezetes maradhat ő, hanem sokkal inkább az, hogy egy nagyon nagy Panter szurkoló volt minden egyes hazai meccsen, amikor csak tehette ott volt. Hát a közéleti szerep vállalásaihoz képest egészen más attitűdöt ütött meg a mérkőzéseken, nagyon beleélte magát, és úgy szurkolt a csapatnak, és hát így utólag elmondhatjuk, hogy hát én már azért is nagyon rossz ez az egész, mert pont erről beszélgettünk a Löszössel, még mielőtt elindult a podcast, hogy majd kiket akarunk meghívni, és ő is az egyik jelölt lett volna, hogy mint nagy szurkoló is, mint egy más területnek a jeles képviselője, hogy egyszer majd legyen a vendégünk, sajnos erre már nem került sor, úgyhogy Isten nyugasztalja Jakab Ferencet, és nyilván az egész családjának sok erőt kívánunk. Így van, sajnos egyel ismét kevesebben lettek a PVSK-s családban.
Váltsunk akkor egy kicsit vidámabb témára. Így van. Hála Istennek tényleg vidám lehet a téma, bár azért lesz benne egy kis keserédes íz is, mellékíz. Kritika mindig van. Kritika mindig van, így van. Na hát ugye igazából most a mai adásban kizárólag a meccsről beszélgetünk, tegnap is Algótarján, Budafok elleniről. Hát 110-78, tehát hogyha csak a végeredményt nézzük meg csak a negyed eredményeket, akkor igazából olyan komoly kritikával nem is lehetne élni, de hát mi ott voltunk a mérkőzésen. Igen. Jó a rossz és a csúf, ennek ellenére a jóval kezdjük természetesen. No, hallgatlak. Jó. Én ugye már nagyon régóta mondom azt, hogy kellene egy önbizalomnövelő győzelem, Erről beszélgettünk, igen. és szerintem ez a tegnapiba benne volt. Tehát azzal, hogy kiesett az Ogi, az Ákos és az Olivér vezérszerepet vállaltak, és mindenkitől, majdnem mindenkitől jöttek azok a dobások, akiknek az utóbbi időszakban nem ment. A Csanádnak, Máténak, beestek vége a kinti dobások, Molnár Matyi is betalált, fiatalok is nagyon jól szálltak be, főleg a Harka Szabolcs a harmadik negyedben ő nagyon pörgött, szerintem mindkét oldalon, Áron ismét nagyon jól védekezett, úgyhogy ez így sokaknak szerintem visszahozta az önbizalmát. Itt két ember van, aki szerintem ebből kilóg, a Bálint és a német Bandi. A Bandinak nem tudom, hogy mi volt vele tegnap szegény, most így nézem a statisztikában, hogy 3 rádobása volt, nekem ebből 2 rémlik, és mind a 2 írtó rossz volt. A Bálint pedig, nem tudom, mint hogyha nem lett volna ott fejbe. Még nem tartunk a rossznál és a csúfnál, csak szólok. Hát csak nem Ja. őket hoznám, de tehát, hogy azért említem őket, hogy rajtuk kívül mindenkinek egy önbizalomnövelő mérkőzés volt, amiből lehet meríteni a következő mérkőzésekre, és adhat egy lendületet a csapatnak az alapszakasz végére. Teljesen igazad van. Én a jónál egyébként egyrészt ugyanazt akartam mondani, amit te is, hogy nagyon-nagyon hiányzott már egy ilyen simának mondható, sokpontos, jó hangulatú meccs, és ugye itt a második félidőnek, ezt emeljük azért ezt ki, a második félidőnek köszönhetően ez maximálisan meg lett. Hát 32 ponttal nyertünk, 110 pontot dobtunk, tehát ez az egyik, amit én is mondtam volna a jóhoz. A másik, amit te is érintettél, az nálam abszolút a fiatalok, de mindegyik. A Harka az egyébként igen, az tök jogos, hogy kiemelted a Harkát, ő a második félidőben állt be igazából, és hát védekezésben basszus, nagyon sokat tett szerintem hozzá az egész második félidei teljesítményéhez a csapatnak, meg hát volt egy nagyon szép, sajnos csak duplája, bár kicsi múlt rálépettem volna arra, majdnem 3-as lett belőle, de hát figyelj, Rovasz Márkot is szerintem érdemes megemlíteni, hát az egyik, ugye volt egy triplája, meg volt egy duplája, hát a dupla előtt, ahogy átverte a védőjét, egy induló csellel, zseniális volt, ilyen, mint hogyha egy ilyen nem tudom, hót rutinos játékos csinálta volna. De hát a Gróf Mátét is említsük meg azért, egy nagyon fiatal játékosról van szó, nyilván ő most azért is került be a keretbe, ugye mert nincsen az Ogi, és azért néha kell egy kis tehermentesítés a Halásznak meg a Franknak. Tök jól oldotta meg azt a néhány percet, amíg pályára küldte őt a Szrecskó, úgyhogy tényleg mindenkit dicsérni lehet, hála a jó Istennek. Meg amit én még kiemelnék, az a Csaszi. Tehát, hogy tök jó volt látni, látszott az arcán a második félidőben, hogy élvezi a játékot, élvezi a mérkőzést. Jól is teljesített. Hát ugye a 2-10 centertől hogy vette a labdákat? Reggie. Reggie? Megvan a Bad Boys 2-ben volt? Persze. 30 szaktűnt Szula. Meg én, amit én a Jónál itt kiemelnék, az Ákosnál azt nagyon szeretem én a gyors játékokat, amikor gyorsan játékba hozzuk a labdát, és rendezetlen védelem ellen lehet indítani. És ő ezt nagyon éli szerintem. Volt a Plézerdek egy passza a gyűrű alá egész pályáról, amit úgy hajított előre. Hát, igen. Hát ezt Romi gondolom akkor fogta a fejét, amikor kezdett szállni az a labda. És... Nem, egyébként a Stromi az nagyon szereti az ilyen játékokat, amikor van egy ilyen meglátás és egy egész pályás passz, gyors bedobás. Imádja a Stromi. És ez nagyon jó volt látni, hogy például a Ravasz Márknál vettem sokszor észre, hogy ő erre nagyon ráérzett, hogy ha mi jöttünk akár oldal, akár alapvonalról, gyorsan elkérni a bírótól a labdát, gyorsan bepasszolni az Ákosnak, és menjen, rohanjuk le az ellenfelet. És
az utóbbi mérkőzésen talán hát az utóbbi egy mérkőzésen Salgótarjánban volt ott több ilyen szituáció, amit így elmulasztottunk ezzel, hogy a többiek nem vették fel ezt a ritmust. És az Ákos ott várta már, kiabált a többiekkel, hogy passzold be, baszki, passzold be, és nyomjuk, mert le tudjuk őket indítani. De valahogy mindig valaki még reklamált, vagy mással foglalkozott, és most nem. És most ezeket meg tudták csinálni, és pörgött a játék. Ez így van. És hát azért emeljük ki, hogy azért egy igen izmos dupla-duplát csinált az Ákos. Így Tehát van, ugye 12 gólpassz. így van, a 24 pontja mellett azért az egészen jó, főleg úgy, hogy ugye a közelieket azért szinte hibátlanul dobta, 7-ből 6 kísérlete beesett. Jó, mondjuk a tripláknál azért 3 próbálkozás kellett, hogy legyen egy találat, de hát soha rosszabbat, én azt mondom. És 43 volt összeszedett. Azért Igen. az kurva jó. Igen. És 31 percet volt pályán, azért azt jó látni, hogy a hosszú sérülése után úgy látszik, hogy bírja a terhelést, úgyhogy Igen. ez tök jó hír szintén. Rossz. Most én kezdek, ugye? Így van. Hát figyelj, ugye, hát szívesen vágnám rá rögtön, hogy az első félidő, de az nem a rossz lesz. Túl egyszerű lenne. Az nem a rossz lesz. Inkább azt mondom a rossznál, hogy az első félidőn belül kiemelve valamit, hogy nem, tehát hogy ez a fókuszhiány, vagy nem tudom, hogy fogalmazzam meg, hogy nem csak az volt a probléma, hogy gyengén játszik a csapat, hanem inkább az volt a probléma, hogy a szemeken az látszott szerintem még a lelátóról is, mint hogyha nem ott lenne senki. Tehát, hogy és ezt nem tudom hova tenni, ennek nem tudom én, mi lehet az oka. Mert érdekes, a meccs után beszélgettem a Szrecskóval, ugye a dobó százalékra rákérdeztem, hogy ez milyen érzés az edzőnek kívülről nézni, amikor ennyire nem mennek a dobások. És a Szrecskó így rázta a fejét, és azt mondta, hogy ő se érti a dolgot, főleg úgy, hogy előző 2 nap a dobóedzéseken mindenkinek mindenbe ment. Úgyhogy nem tudom, hogy ennek hibán fejben van valami oka elsősorban, hogy egy ilyen dobóformát fogunk ki, úgyhogy rossznál én a dobóformát mondanám, az első félidei dobóformát. Én a rosszhoz így periódusukban a védekezésünket. Így nagyon sokszor volt ez, hogy tök üresen ott hagytuk az ellenfelet, tök üresen be tudtak törni. Főleg az első félidőben, a második félidőben ott szerencsére sok labdát eladtak, meg pontatlanok is voltak, de rengeteg olyan szituáció volt, amikor 1-2 passzal üresre tudták magukat játszani, és könnyű kosarakat tudtak dobni. Ezt azért sikerült a második félidőre kijavítani, de az elsőben ez így nagyon, nagyon rosszul nézett ki. Igen. És egyébként szerintem az első fél időben az, hogy csak 3-mal vezetett a Budafok, az kizárólag annak volt köszönhető, hogy a Halász meg a Bíró már akkor is látszott, hogy jó formában van. Igen. Tehát, hogy ők ketten, nem is az, hogy ők ketten, ha kettejük közül csak az egyik nincs ilyen jó formában már az első fél időben is, akkor az nem 3 közte, hanem mondjuk 13 inkább. Hát így van. És akkor ott szerencsére a harmadik negyed jött, amikor a Csanád meg a Mokánszki kakiba nyúlt. Most így le is szűkítem kíváncsiságból a nekem itt van magam előtt a dobó statisztika, amit én magamnak írogatok meccs közben. A harmadik negyedben ugye a Mokánszkinak volt 5 pontja, egy tripla, egy dupla, a Bíró hozott 7-et, szintén dobott egy triplát, és ugye volt a Csasszinak a 2-3-asa. 2-3-asa, igen. Meg ugye a Blazernek volt nagyon jó negyede a harmadik negyedben, 8 pontot hozott össze. Igen. Hát igazából a harmadik negyedben mindenkinek jó volt, aki pályán volt gyakorlatilag. Azzal nyertük meg, hála jó égnek. A Stromi az nagyon jós lenne egyébként, ő a félidő után, még a harmadik negyed rajtja előtt azt mondta, hogy na majd most jön egy 32-9-es negyed. És akkor mondtam neki, hogy hát figyelj, Stromi, a kapott pontokat azt nagyon nem sikerült eltalálni, de azért az a 32-35-höz képest az egy egészen jó tipp. Eltaláltam volna, akkor kértem volna tőle 5 számot még gyorsabban telefonon, amit meg lehet játszani. Kicsit megsértődtem amiatt egyébként, hogy a levágott hajtincsét nem hozta el, hogy gyerekeként eltehessük. Stromi egy kicsit megújult fizimiskával jött, de szerencsére kiderült, hogy nem abban van a csapat ereje. Sámson. Így. Na, csúf. Csúf. Nekem ez, a meccsről egy nagyon csúfot tudok hozni.
Igen. Van egy szurkolótársunk, a Puskás Lacival, aki majdnem 15 éve jár meccsre, és még mindig nem tudja a nótát. A végén őt vezényelte a héjfiúkat, és a balfasz elkúrta. Tehát egy hát 15 év alatt se tanulja meg ennek az egyszerű, oda-vissza válaszolgatós nótának a szövegét, és láttuk, hogy nem csak mi, hanem fönt nézőtérről is mindenki rajta röhögött, szegény gyerekem. Az nagyon csúf volt. Az egy ilyen győzelem végére tök jó zárhattuk volna az egészet, erre elkúrja. Most veszítettünk el egy hallgatót. Ezt megmondtam neki ott a szemébe is, hogy ja, ezek te leszel a csúf. Jú, szegény. Szegény. Figyelj, én a csúfra, tudod, hogy mit mondok? Kevin Wade Svensson. Hát az amerikai légiós a Budafoknak, hogy hát figyelj, az a dobó technika, amivel ő dolgozik, hát az mi? Hát, így én is tudok dobni. Hát ez egészen elképesztő. Nem akartam elhinni, amikor az első ráemelését néztem, hogy ez micsoda? Hát hogyan? De büntetője az volt a legkeményebb. Hú, Igen. tényleg nagyon csúnyán dobott szegény. De most nyilván, hogyha budafokiek hallgatnak minket, akkor elnézést, nem csúfolódni akarunk meg semmit, de hát én tényleg nem láttam még ilyen technikát ezelőtt soha. Tehát Hát vagy akinek ilyen technikája volt, azok kurva jól dobtak, mint mondjuk egy Sean Marion. De ő nem. Igen, hát hogyha az ember azon gondolkozik, hogy ugye közeledve az átigazolási szezon végéhez, hogy esetleg kell lehozni valakit, vagy nem kell hozni valakit, akkor hát hogyha mondjuk ő lenne az opció, akkor nyilván inkább játszanak Gróf Máté. Igen. Minél többet. Hát igen, sajnos ők nem nagyon nyúltak bele ezzel a légióssal, és ez meg is látszik az eredményükön, tehát, hogy csont utolsóak. Nagyon érdekes egyébként, mert erről talán a félidőben beszélgettünk is egy kicsit, amikor kijöttünk a csarnok elé, hogy ugye a Budafok annak ellenére, hogy csont utolsó, meg összesen van azt hiszem 4 győzelme eddig a szezonban 20 meccsen, hogy azért a mérkőzéseinek a túlnyomó többségén egyébként szoros vereségeket szokott szenvedni. Tehát, hogy hát emlékezhetünk rá a Budafoki mérkőzésünkre is, hogy ugye a Micsovicnak köszönhettük a végén, utolsó másodperces kosárral sikerült nyerni. Szóval, hogy nagyon-nagyon érdekes kis csapat ez a Budafok, mert sokszor jár közel ahhoz, hogy ne kapjon ki, aztán valahogy mégis mindig kikap. Minden esetre ez a Varga az első fél időben azért alaposan meglepett minket. De gyakorlatilag alig csak csinálta a kosár lett. Az első fél időben dobta mind a 23 pontját. Pontosan így van, ahogy mondod. És neki azért kívánom, hogy ne legyen sérült, mert ott azért neki is kiment a lába másik fél időben. Bízunk benne, hogy nem komoly. Hát igen, le kellett támogatni. Azért azt kiemelném még egyébként, ez tök vicces volt, elolvastam a meccs után, ugye nyilván a MKOS honlapján az edzői nyilatkozatokat, tehát a vendégek edzője az zseniális, amit nyilatkozott. Ugye úgy fejezte be a mondandóját, hogy azt mondta, hogy másik fél időben mi ugye bajnok esélyeshez például játszottunk, és úgy fejezte be, hogy mi ezt már nem láthattuk, mert csak az első fél időben voltunk itt. És hát igazából, tehát ennél realistában nehéz lett volna értékelnie szerintem neki a második fél időt. Tehát tényleg, mint hogyha nem is lett volna pályán szinte a Budafok a nagy szünet után. No, még egy nagyon picit tekintsük előre. Persze, mindenképpen. Ugye jövő héten jön az Óbuda, utána megyünk a Miskolcra, és akkor utána igazából jönnek már az alapszakasz végi nehéz meccsek. Ugye ott lesz Hót, Vasas, Mafc, BKG. Bizony. Úgyhogy ez a következő 2 meccset még nagyon ki kell használnunk ahhoz, hogy egyrészt az Ogi nélküli játékot gyakorolják a srácok, másrészt pedig, hogy önbizalomnövelő győzelmek legyenek mind a 2. Hát pontosan így van, ahogy mondod. Az Óbuda is utolsó előtti jelenleg, a Miskolcnak is 7 győzelme van csak, ezért mind a 2-t el kell picsázni. És hát amit most ugye az első fél időben láttunk a csapattól, az tényleg az utolsó 5 alapszakasz meccsünkön, az nem, hogy egy fél idő alatt, de még egy ilyen negyedünk lesz sem nagyon fog beleférni. Pesti csapatok azt nagyon megbosszulják, hogyha ott ilyet engedünk. Nem lesz ez egyszerű. Nem lesz ez egyszerű. Hát jövő héten az Óbuda ellen hazai pályán megint én azt gondolom, hogy muszáj egy nagyon magabiztosan bizalom növelő győzelmet aratni. Ugye a Jászberény játszott még tegnap, mármint pénteken, ugye. Elég szoros meccset játszottak Miskolcon. Végül 197-re nyertek. Mondjuk ez nyilván minket annyira nem befolyásol,
a mi szereplésünket. Azt jó látni egyébként, hogyha átmenetileg is, de megint a PVSK van a tabella élén, hát mire meghallgatjátok ezt az adást, az is lehet, hogy már megint a MAFC fog vezetni. Ugye? Most egy meccsel többünk van, így egy győzelemmel is többünk van. És ráadásul ők Debrecenbe mennek. A MAFC? Igen. Nem, a Cegléthez megy. Ez már következő. Ja, bocsánat, elnéztem a dátumot, neked van igazad. Így van. Deacu 23 lesz valóban. Ők vasárnap játszanak majd délután, és ugye a Vasas az, amelyik a Cegléthez látogat. Hát ja, igen. Hát ez, ahogy már múlt héten is mondtuk, ez egyre inkább kezd úgy kinézni, hogy egy MAFC PVSK duett dönt majd egymás között arról, hogy kivégez az alapszakasz élén jó eséllyel. Így van. Az lesz az előrehozott döntő. Pontosan. Na, én egy dolgot azért még kérdeznék tőled, mert a véleményedre kíváncsi vagyok, hogy te most, hogyha klubvezető lennél, nyilván nem vagy az, és ennek szerintem mindannyian örülünk. Na, ki tudja, lehet, hogy jó lennék. Championship Managerben 0-3-0-4-jel nagyon sokat játszottam. Szerintem te komfortosabban érzed magad a jelenlegi szerepkörödből, mint ahogyan éreznéd magad, ha klubvezető lennél, mert akkor mindenki téged szidna egy rossz döntés után. Na, hátam elbírja. Így meg, hogyha hozol egy rossz döntést, akkor legfeljebb eszel egy sört, azt utána elfelejted. Szóval, hogy nagyon kíváncsi vagyok a véleményedre, hogy te most igazolnál játékost? Még az átigazolási szezon vége előtt? Hát, én lehet hoznék. Hogyha találnék olyat, akit megéri, mindenképpen csak olyat hoznék a vezetés és a Srecsko helyébe, akit ismernek személyesen. Hogyha ilyen lutriba nem nyúlnék bele, hogy vagy bejön, vagy nem. De hogyha tudnék egy olyan játékost hozni, akiről tudom, hogy passzol ez a csapathoz, mondok egy példát, egy Anthony Nelson, akkor abba belenyúlnék, mert egyrészt ott az alapszakasz végén baromira kell plusz egy ember, akihez hozzá lehet nyúlni, másrészt pedig ugye sose lehet tudni, bármilyennyire is jól halad valakinek a rehabilitáció, sose lehet tudni, hogy mikor jön valami közben ebben az egészben. És hogyha elnyúlik ez a sérülés véletlenül, akkor arra rámegy a playoff is. Világos. És akkor inkább legyen most a jelen helyzetben szerintem ott plusz egy ember a kispadon, nyilván csak egy légiós lehet nevezni, de akkor legyen meg közöttük még egy plusz rivalizálás. Én is azt gondolom egyébként, de maximális egyetértek veled, hogy annak ellenére, hogy e meccskeretben csak egy légiós lehet nevezni, tehát az sokkal szerencsésebb, hogyha minden meccs előtt a Srecsko eldöntheti, hogyha mondjuk már fölépül a Micovic, hogy most épp a Micovic vagy épp egy másik légiós legyen a keretben, mint az, hogyha mondjuk nem igazolunk senkit, és a Micovic nem épül föl. Tehát inkább legyen egy bővebb választási lehetőség. Már csak azért is, és akkor itt említek egy ilyen kis pletyka, belső info hasonló. Játékos nevet azért nem fogok mondani, mert ezt csak eddig egy embertől hallottam konkrétan, és megtisztelem azzal, hogy nem adom ki. A lényeg az, hogy ugye arról már beszéltem korábban is, hogy ezt lehetett hallani, hogy a MAFC az lehet, hogy fog igazolni egyet. Ez egyre erősebben tartja magát ez a híresztelés, és ráadásul anélkül, hogy elmondanám a játékos nevét, nagyon, nagyon jó játékosról van szó, akit lehet, hogy le fognak igazolni. Légióst? Igen, légiós. És ismerjük. Most nem tudom, hogy ha mondanám a nevet, akkor kapásból rávágnád el, hogy ismered, de egy nagyon rövid Google-os utána kereséssel rögtön tudnád, hogy kiről van szó. Egy jó amerikai játékosról van szó, akit a hírek szerint lehetséges, hogy még a átigazolási szezon vége előtt leigazolnak. Ha leigazolják, akkor azt szerintem még egy ok arra, hogy mi is inkább még hozzunk valakit. Most gondolkozok, hogy az NBA-be kiket raktak ki waiverre, meg vásároltak ki most a cserhatáridő után. A Dinwiddie-nek van csapata, Kyle Lowry-nak van csapata. A Ray Allen az már visszavonult, nem? Ő visszavonult. Hát a piros csoportban szerintem még azért lehet, hogy elbohózkodna egy kicsit. Hát szerintem feláll a félpályához, az csak dobálná a kezdőkörből a hármasokat. De ahogy is ráállítják a csasszit, azt megsapkázza kétszer, ezt elmegy a kedve. Na nem, nálunk játszana őt. Ja, értem, hogy mondasz. Gyorsan még honosítanánk is, nem? Hogy így van. Micsóval együtt tudjon. Róla is kiderül, hogy Máté Szalkán született.
Na most, hogyha ezek után az a pletyka kezd el terjedni a pécsi szurkolók között, hogy Ray Allent akarja leigazolni a PVSK-vel, ugye az nem a mi hibánk, ezt szeretném jelezni. Nyugodtan jöhet ez a pletyka. És No, lehet, hogy hozza a barátját, a Védet is. Mármint viszont, nem a milyen nevét, aki tegnap volt itt Pécsen, a ja, Budapestben, persze. hanem a Ray. Viszont ez szerintem egy tök jó alkalom arra, hogy akkor most arra buzdítsunk mindenkit, hogy nyugodtan írjátok meg, hogy ti mit gondoltok erről a kérdésről, hogy szerintetek kellene-e igazolni játékost, még amíg lehet. Ha igen, akkor ti milyen posztra hoznátok, ha igen, akkor van elképzelésetek erről. Jó. És az tök vicces volt, még egy nagyon apróság itt a legvégén, az tök vicces volt, hogy a legutóbbi adásban pont ugye Forrai Sámuel címokta meg, erre ő volt az ellenőr a mérkőzésen. Tényleg, igen. A régi arc előkerült. Igen. No, hát jó. Ja. Köszönjük szépen, hogy most is velünk voltatok, végighallgattatok minket. Kövessetek, lájkoljatok, kommenteljetek YouTube-on, Spotify-on, vagy akár az Apple Podcastben is. Jövünk jövő héten is. Hajrá Pécs! Hajrá Pécs Expo! És a következő pénteken is gyertek meccsre. Sziasztok! Így van.